Székely Balázs jött el hozzánk a Ligetvédők, meg önmaga képviseletében. Mind a kettőnek van értelme, az egyiket mindjárt látják, hogyha mutatunk egy közeli Székely Balázsról. Jó estét kívánok! Hogy van? Talán az első fontos kérdés. Hát kellemetlenül, de túl fogom élni. Tehát itt nem az a kérdés igazából szerintem, hogy most én hogy vagyok. Ugye általában a liget védelem, ugye ez attól, hogy én most így kaptam egy ütést, ez nem fog megállni. Meg... Ez most ott varva van, vagy ez csak fel van dagadva? A varra, meg a fogaim így befelé dőltek, és akkor azt úgy valamennyire így a sebészeten így visszapakolázták, aztán majd lesz valami. Azért ez kemény. A ligetvédése is kemény, nyilván én azt értem. Egyébként tudja, mi az érdekes? Hogy beszélgetve emberekkel, és én is elgondolkoztam rajta, hogy ott vannak még a ligetvédők. Ugye ez a hír, bármennyire is bizarrul hangzik, felhívja a figyelmet arra, hogy önök ott vannak. Ezt nem kívántam volna magának, és én sem kívánom önnek, de egyébként így van. Igen, ez egy alkalom, de gyakorlatilag nem ez a lényeg, hogy most így tegnap is történt valami incidens, vagy ilyesmi, számos incidens történt ez gyakran már. Előfordul? Hát nem az, hogy valakit megisznek, vagy ilyesmi, vagy nem erre önöket? Gondolok. Nem, hanem hát így gyakorlatilag ez a társaság, a ligetvédők, ez egy 250 milliárd forintos kiemelt állami beruházást próbál megakadályozni, ha úgy tetszik, akkor egyáltalán legalább felhívni a lakosság figyelmét arra, hogy ott mi történik, és próbáljuk valamilyen módon felépíteni azt a társadalmi bázist, ami képes arra, hogy megállítsa ezt az esztelenséget, a ligetnek a beépítését. Önök nem fáradnak bele a jelek szerint, erről majd még beszélünk pár mondatot. A társadalom nem fárad bele? Ugyanaz a figyelem van önökön, mint mondjuk egy évvel ezelőtt, amikor ez igazából a csúcson volt? Hát talán nem egy évvel ezelőtt volt a csúcson, de inkább mondjuk 3-4 éve. De hát gyakorlatilag ősszel igazából semmi nem történt a Városligetben, ami látványos lett volna. Tehát most én azt gondolom, hogy azért kerültünk valamelyest ismét a figyelemnek a, hát a középpontjában nem, de azzal sikerült figyelmet felkeltenünk, hogy amikor az ingatlan fejlesztő ZRT az elkezdte a fa átültetéseket ismét, hát akkor az azért egy tiltakozást váltott ki. Az előtte lévő 2-3 hónapban csak papíron történtek dolgok igazából, magában a ligetben semmi érdemi nem történt. Hát és gondolom most ebben a cudar időben szintén nem sok minden történik. Önök kitartanak, ez egy sátor tábor? De itt tulajdonképpen körülbelül egy olyan jelenleg mondjuk egy olyan 150 ember az, aki rendszeresen így váltogatja egymást, és akkor így tudjuk azt biztosítani, hogy folyamatosan legyen egy jelenlétünk a Városligetben. Igazából megfigyelnek? Igazából vigyáznak, igazából figyelnek, látnak? Figyelünk, látunk, és az arra járókkal nagyon kedélyesen elbeszélgetünk meg. Tehát, hogy itt tulajdonképpen a Városliget az egy közösséget alkot, hiszen a liget használói azok találkoznak egymással, akár nap, mint nap, vagy van, akit csak két hetente látnak. És visszajáró futók, vagy kutyasétáltatók, tehát már ismerősök, gondolom. Így van, és akkor szép lassan így kialakul az, hogy az emberek nem csak otthon bosszankodnak a fotelben, hanem akár meg tudják vitatni egymással a problémákat. Közösen is tudnak bosszankodni. Ennél azért többről van szó. Tudnak-e tovább is jutni, mint egy közös bosszankodáson? Lényegesen. Milyen reményeik vannak? Hát én azt gondolom, hogy lényegesen tovább tudunk jutni, mint egy közös bosszankodás. Tehát az elsődleges célunk szerintem most így jelenleg az lehet, hogy felhívjuk a figyelmet arra az óriási nagy kontrasztra, ami a Városliget ZRT kommunikációja és a valóság között van. Ugyanis én úgy látom, hogy az ingatlan fejlesztőnek egy óriási nagy káosz van gyakorlatilag, tehát hogy ők sem igazából tudják, hogy mit akarnak, hát még mindig nem ismertek semmiféle végleges tervek, nem tudják megmondani, hogy mely fák lesznek érintettek a beruházások által, gyakorlatilag határidőket azokat teljesen elúsztatnak, tehát például a Petőfi csarnokot azt szerződés szerint eredetileg már 2016 novemberére azt hiszem le kellett volna, hogy bontsák, és még neki se kezdtek. A közlekedési múzeum bontása az például álláspontunk szerint közvetlen veszélye jár mind a mai napig. Erre számos alkalommal felhívtuk a hatóság figyelmét. Ez mi, ez a közvetlen veszély? Az azt jelenti, hogy nem tartják be a Hermina út felé például a szükséges védőtávolságot. Van egy rendelet, ami úgy rendelkezik, hogy a bontandó épület magasságának a kétszeresét kell oldalirányba egy veszélyes zónának tekinteni. Na most ez például ott a közlekedési múzeum bontásánál nyilvánvalóan nem valósul meg. Több emelet magas acélszerkezeteket döntögetnek ki az épületből, és volt is 13-án pénteken
egy esemény, amikor teljesen tervezetlenül leomlott az épület egy része, ami nyugodtan rádőhetett volna a Hermia Ezeket önök dokumentálják, ha más nem? Ezeket mi nagyon pontosan dokumentáljuk, és hatósági eljárásokat indítunk el. Hát inkább kevesebb, mint több sikerrel, legalábbis rövid távú sikerrel. De például egy korábban sikerült felhívnunk a figyelmet arról, hogy azbeszt volt a Hung Expo épületekben, azbeszt volt a közlekedési múzeumban, azbeszt van a Petőfi csarnokban. Hogyha ezeket mi nem tettük volna meg, akkor valószínűleg ott azért így elsikadtak volna ezek az ügyek. Értem, hogy csomó fontos dologra fel tudják hívni a figyelmet, de igen, ezen túlmenőleg, hogyha hosszabb távon gondolkoznak előre, akkor miben bíznak abban, hogy tudnak kellemetlenkedni és időt húzni, vagy tudnak nyerni is adott esetben? Meg lehet akadályozni ezt a Liget projektet abban a formában, ahogy az ma a tervasztalokon van? Hát én azt gondolom, hogy azok az emberek, akik itt részt vesznek, azok jó részt azt gondolják, hogy igen, meg lehet akadályozni. Én személy szerint például azt gondolom, hogy ahhoz, hogy tükörbe tudjak nézni, ahhoz, hát amit megtehetek, azt meg kell tennem. És hogy mi lesz, a jövőben nem látok. De azt gondolom, hogyha kellő aktivitással és odafigyeléssel végezzük a dolgunkat, akkor itt bizony hát sok siker nem vár az ingatlan fejlesztőre. És akkor ott vannak éjszaka, ott vannak nappal, ott vannak éjszaka akkor is, amikor jön egy figura, meg is tudjuk mutatni a felvételt, mert keresi a rendőrség az embert, aki önt bántalmazta. Igen. És mit akar? Mit mond? Hát így a Városligetben is az egyik ismert becenevemen szólítgat engem, de úgy, hogy arcról például nem ismer. Tehát, hogy csak a becenevemet ismeri, és akkor ott így engem próbált így megtalálni, hát valószínűleg elég nyilvánvaló, hogy milyen célból, de hogy az ő fejében mi járhatott, vagy ilyesmi, hát arról nyilván nem. De akkor nem az történt, hogy arra járt egy ember, egy kicsit többet ivott, látott ott valakit, kötözködött, aztán a végén elcsattant egy pofon, hanem ő konkrétan engem keresett, igen. És azért kereste, mert ligetvédő, vagy azért kereste, mert valaki mondta neki, hogy keresse meg önt, mert mit tudom én. Hát mivel, hogy ott a Városligetben ismernek engem ezen a néven, így, én feltételezem, hogy ez összefüggésben van a Városligettel, de állítani nem tudok semmit, tehát ezek csak találgatások lehetnek. Kórházba került éjszaka, ugye? Hát igen, mert a fogazatom az eléggé megsérült az ütés következtében, és akkor a János kórházba elvitt a mentő, és akkor ott így helyre kalapáltak valamennyire. Nem tudom, mennyire volt látható a felvételen, hogy kit kereshetnek, ki volt az, aki erőszakot alkalmazott önnel szemben, hogyha tudnak segíteni a rendőrségnek, vagy a ligetvédőknek ebben az ügyben, akkor azt kérem, tegyék meg. Hát helyettünk a polgárok, a civil virtust mutatják be. Köszönjük önöknek. Hát, igyekszünk, és azt reméljük, hogy többen is részt vesznek ebben, is kiállnak a saját érdekeikért, mert hogy a Liget kapcsán gyakorlatilag a Liget használóit, meg a társadalmat egyáltalán nem kérdezték meg arról, hogy majd mit szeretnének a Városligettel, hanem elkezdték ezt a beruházást, nem kérdeztek meg Vannak senki. Támogatóik? A kerület, a polgármesteri hivatal, a pártok, a civil egyesületek, egyletek, van valaki, aki önökön kívül önök mellett van? Rengeteg módon támogatnak minket, sikerült elérnünk azt, ami mondjuk ilyen viszonylag hivatalos dolog például, hogy a 6. kerület, a 7. kerület és a 14. kerület is ragaszkodjon ahhoz, hogy készüljön egy egységes hatástanulmánya a Városligetről a beruházások kapcsán. Mert hogy korábban az ingatlan fejlesztő az azzal próbálkozott, hogy az egyes kis épületblokkokat vagy épületrészeket, azokat külön bontva engedélyeztette, és akkor úgy egyesével sikerült keresztül vernie többnyire az, hogy hát ez különösebb környezeti terheléssel, hatással nem jár, és így kapott engedélyt a beruházásokra. Most viszont hát úgy néz ki, hogy ez nem fog megállni, tehát most például a közlekedési múzeumnál derült az ki, hogy hát ott akkor majd most mégiscsak kell hatástanulmányt csinálniuk. Köszönöm szépen, hogy eljött. Köszönjük szépen a lehetőséget. És köszönjük a kitartását. Igyekszünk.